Halló, halló, halló! Káló! Halló! Mo, hai pottank ke japtan. Szólj bárba veszek a kórházba. Sunteți avi să parparic a curhaz. Le. Se pai 1000 forinturi, olai 800 ne mai, le. Mancini, Va, ci le, la prendo. cine mă prinde a mine ăla? N-ai, mă, nu. Hogy vagy, Lalika? N-ai, mă. Gianca non le matte, me ne mai. Adesso poi il tuo cavri. Gianca non di lei. Hai mă, cu caroca. Să vai, ci gasta, varso. Da, deja carole liniță te ștarci. Gata, serus tu, gata. Di ma bine. Le temerelle chiogno, le. Di Massimo. Le pure bacca Marlboro. Serus tu, risama, io. La ție. Devi me va, io, serus tu. Servus mândra. Ce aveți? Na. Te hame. Del tuo turai, că nu te duci la mine. Dele, voi putea mine, eu, te rog. Vigyázz, van kutya, vigyázz, apa, én nem fogok bemenni akkor. Jaj, nézem mekkora. Sengesült szépen. Sengesült. De kérdeztem a kutyát zárva, én nem megyek be. Jönnék vásárolgatni, körülnézni, csak a barátom nem fél a kutyáktól. Nem kell tőle félni, nem Érzi, hogy bánt. én félek, és az a baj. Nem, itt Gyere, vagyok, kint gyere, nyugodtan lehet. Jöjjön csak vigyázz, beljebb, kérlek. és akkor hátra viszem a kutyát, gyere. Jó. Na látod? Mondtad? Na. De én nem megyek be. Gyere már! Nem megyek, te meghalok. Nem? Gyere. Húha, honnan hozzák ezt a sok? Ausztriából. Bécsből? Onnan is, igen. Én ilyen csinálok kézből, tetszik érteni? Igen? Igen, ezt készítem. Nem, csatornát nem akar kint csinálni magának? És Nem, azért veszek nem, cuccot. köszönöm. Lori. Hogy? Én megnézem a bicikliket addig. Itt a bográcsot akartam nézni. Az 3000. 2000 jó van? Nem, 3000. Maga rosszabb minden. Hát, üzlet az üzlet. Jó. Üzleti életben így lehet megélni. 2400 jó van? Most adom a pénzt. 2005 aztán. Hagyja már 1000-es, inkább vegyek magának egy üdítőt. De nekem nem kell az üdítő. 2005. Adjon magunk nekünk egy üdítő, vagy egy kávét, nem haragszunk. Nagyon szívesen. Maga, ha eljön nálam Románia, úgy tartom, mind a nagy király kisasszony tartom. Jaj, dehogy is. Katalin, mennyibe kerül egy ilyen orgona? Itt teszem valahol, jó? Az 25. Bocsánat. Igen. Ez 25. Igen. Itt van. Önök ezeket Bécsből honnan hozzák? Vagy Ausztriából? Hát megmondom őszintén, ez olyan kis üzleti titok. De mégis, mert... De azt el nem tudom magyarázni, hogy merre kell menni, vagy hogyan talál oda. Stadlau az a boltnak a neve. Stadlau. Én azt hiszem, Lali, jegyezd meg, külvárosi. Stadlau. De mondom, sok pénz kell oda, meg korán Légy kell. szíves, jegyezd meg Stadlau. De én még annyit hozzátennék, hogy mivel ugye önök románok. Igen. Nem, én magyar, én cigány vagyok. Román állampolgár. Román Ez állampolgár. az? Menj, Lali. Na, De légy már. De rálépek. azért annyit szeretnék hozzátenni, hogy a határ se lesz egy kellemes dolog. Adara, kracek csoravla. Én adara, kracek csoravla. Aj, la la la, la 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 la. Aj, la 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 la. Ugye én hozok egynek itten, megveszem $2000 egy aranyórát, egy Rolexet, én az egész bolcsát Ennyiért veszed meg? Az egész bolcsát kiürítem. Az egész bolcsát nekem adja. Érted? Kitől veszel fel hitelt? Ó, vigyázz! Állj meg, és add ki az útlevelet szépen. Bitte. Ez korrekt, bazd meg.
Mondta, hogy az osztrák beleütöttek alapján. Hoppá, mi volt ez? Ez mi volt? Kész. Mi is ez volt? Mi volt ez? Mi volt ez? Vedd ki sebességből. Ó, hallgass már! Nyomjam! Hey! Arra, hátra te! Na most! Hátra! Kész. Lassan! Állíts be. Hopp! Au, baszd meg! Vissza. Állj meg. Basszam meg! A hülye magyarországi barátodba, akitől béreltük. És az egész. Emelj fel egy kicsit a kocsit, úgy, hogy vagy te komplett, emeld fel! Még, emeld fel! Emeld! Lori, itt a kapcsoló szekrény el van baszva, én a kocsit itt hagyom. Nem lehet itt, bazd meg, jönnek az autók. Nem baj, én kibaszom. Jó, elegít. Gyere gyorsan. Gyere, zárd be. Össze? Faszom van. Nem mondják, hogy büdös cigányok vagyunk, vagy ollák, románok vagyunk. Hülye. De telefonálni kell, Urgent, Jó, mert megint gyere. a napot elettük is. Jó, Azt mondják, ezzel mit csinálok ott? Gyere, menjünk, gyere. És hát, ha telefonálok, Nem mind állíts meg, gyere már, menjünk. Faszom. Mennyi? Magyarországi? Tehát egy magyarországi húzó ennyit kér? Mennyi? 500 euró. Hát de mire fel? Nem helikoptert hív, vagy tankot? Az Romániában 3 havi fizetés. Jó van, Attilát hívja, felkeres, mert én hanem halljak meg, hanem meggyújtom a kocsiba, itt hagyom, és én Romániába csáó nálam utána a kocsi után. Hát itt le akarják húzni a bőrt az emberről. Egy pillanat, mert Lali, gyere beszélj meg te. Gyere, mert te barátod. Halló? Fefe úr, magával nincs annyi bajom, csak annyit kérdez, segítsen, ne húzza le a bőrt rólunk. Kérem szépen, menjen egész nála a boltjába, ahol árulja a komputer meg elektronika dolgokat. És mondja meg valakinek, hogy jöjjön szépen, húzza haza a kocsiját és rakja bele a faszát. Ha nem jön estig, itt hagyom. Ha este 8-ig nincs itt, én itt hagyom. Hát de 500 euró sok. Maga kérdezte, mennyi pénzünk van, mondtam 130 euró van. Halló? Bassza meg a csincs. Egy pillanat. Nézd, te nekünk segítettél. Egy pillanat, elmondom. Tehát te nem vagy kötelezve semmire, ez így van. Viszont ennyi pénzért semmiképp nem kell küldeni. Még ha annyit megteszel, és vagy olyan kedves... Hallgass! Mert nem lehet így beszélni. Hogyha vagy annyira kedves, annyit megtenni, hogy felhívd Attilát, mert már a pénzünk fogytán van, mind telefonkártyát kell venni. Felhívni Attilát, elmondani, hogy mi a probléma, és próbáljon ő intézkedni, jó? Te érted? 8 óráig én utánunk, érted? Ha nem itt hagyom, ha meg maradj te vele a faszomba. Ennyit szeretnék. Tehát mi csinálhatjuk azt, hogy nem is telefonálunk, nem is értesítünk senkit, az autót itt hagyjuk, felülünk az első vonatra, és elmegyünk. Na. Jó, visszahívunk akkor. Szia! Köszönjük. Te úgy beszélsz az emberrel, úgy beszélsz, úgy ordibálsz, te nem érted, hogy nem ő a hibás? Tejfölös, sonkás. Jó van, sonkás. 2 kell. Na, 5 perc, tedd le a kést, jó? Tedd le a kést, kérlek szépen, és vedd le a sapkádat. Úgy ezt leveszed meg. Ja? Olyan hideg van itt, hogy... 5 perc, jó? Kérlek. Namukani kacili shomano shanchar monenchini ko ishakle sakura apachisat tinati kara khatina tinala me bai archan sa chakle ko nama pe jushna tebe sakura sa chuma transparent numero 2 mansa tebe mansa persona changalo tebe lor lekta bele kada de lekada almetal chorna akanan ko vechi amin. Jó étvágyat, barátom! Jó étvágyat! Te mindig imádkozol ételed? Poj. Te, annyira szeretem a galabokat. Ezért büntessünk meg egy rendőrűt, megverem akkor.
Most figyelj meg, Fefe nem fogja felvenni a telefon. Nem. Jó, de állj. Hallgass. Írja. Mondjad, nincs pénz, mondjad gyorsan. Nem. Meg sem moccan. Sereg? Letette. Tu. Zárd le. Látod? Nincs kitéve a parkoló cédula. Most oda megyünk, vagy elmegyünk? Na, Kanamika. Oda mész te, vagy menjek én? Én nem menjek, hát nálam nincs is hajtási. Kellett neked kidobálni az ízét. Valamelyik rossz indulatú felhívta. Nem igaz, nem az ő. Meglátták a kocsit te, itt vannak videókamerák, veszik fel is. Ott van a rendőrség, láss, hoppá, az a kocsi szuszpekt. Menjünk oda? Nem menjünk. Miért? Menjél itt, én nem megyek, most nincs kedvem veszekedni. Betesz neked egy pecsétet, szerusz vagy. Menjél, te van hajtási nálad. Igen, jöttünk egy barátomnál, vettük a kocsi, ben van a papírok. A papír hol van? Ott van bent, nálam nincs egy papír se. De az, hogy ide adta kölcsön az adás. Az nem tudom, ott van valahol. Táskában, ilyesmiben. Én elsétálok feléjük, lássuk, van valami. Nem, lehet, hogy lefilmezek és lekötnek, bazd meg. Gyere elrébb, hogy ne lássam. Figyelj ide. Gyere, innen figyelj. Nézzél, valami videokamera nincs, sehol videokamera, néznek minket, ne figyelnek. Onnan figyeltek. Szokott lenni az ilyen tereken. Gyere erre! Lali, erre! És én vegyem le? Hogy? Én vegyem le? Persze, mert ha meglát valahol, akkor ne legyen probléma. Menj el gyorsan. Menj el erőbb 3 lépéssel. Menj el, de menjen nyugodtan. Nincs semmi rendőr sehol. Rendőr nincs, gyorsan menj el már. Gyere így jól. Ha jön valami zsaru futásba. Gyere át. Magyarul. Kérem szépen, Baktaló. Tud magyarul? Egy kicsit? Gábor úgy kalaposok vagy bajuszosok nincsenek erre? Magyarul beszélnek inkább. Ilyen cigányok. Úgy, ezen, így. Nincsenek itt amelyik? Nincsen, momentál nincsen. De voltak? Itt van. Figyelj. Lehet. És maga milyen? Melyik hotelben vannak ők inkább? Hotel Crystal. Van ilyen, van az egyik, nem tudod látni, van az egyik Opel Vectra, Bécsi rendszámmal, Bécsi, Wien, Bécsi. Nem tudja ilyen konkrétan. Kérdezd meg melyik hotelben, melyik hotel? Crystal. Az hol van? Igen, ez a Krisztált mondtak. Olyan lehet, úgy ez az. De messze? Ja. Messze? Danke, Baktaló. How many meters? 500 méter. 50? Jó. 55? 55? Jó. 55. Nekem kéne olcsó órák, hun veszek olcsó, nem mind a vitrínben. És maga mivel? Semmit, mit tudunk csinálni? Nem tudom. Jó, de maga nem tudja, hun veszik az olcsóbb. Secondbe. Nem tudom, papa. Na, az ur áldjon meg testvér, szerusz, Baktaló. Viszontlátásra. Hotel Cristal? Ja. Nicht? Nem igaz. Crystal Hotel, no? A hotel dice Cristal? Da, Crystal Hotel. Turkish. Maraba. Merhaba. Televole. Merhaba televole, richtig, jawohl. Lori Mohamed. Fatih Terim. Fatih Terim, richtig, jawohl. Fenerbahce. Fenerbahce, hier, richtig. Galatasaray. Galata. Trabzon. Gábor. Mi ezt te így a hotel? Érted, mit akarok mondani? Cigányner Gábor, Design Lali. Lali Design. Csigán. Lali. Gigola. Nem Gigola. Ah, Jugili. Gibt's rumänische Jugili? Gypsy. Romanian Gypsy. Ja. Gibt's in Türkei auch Jugili? Csuguli? Singen, ja? Kirve. Kirve, Baktaló. Maraba. Okay. Maraba. 500 Meter? Ungefähr. Baktaló. Bitte, Hotel Cristal. Anglais?
300 Meter? Nein. Oh, was da los? Das ist, guck hier, ein Hotel. 400 Meter. Alle, das ist... Bitte, bitte, bitte. Na megvan, látod? Hol van? Ott vannak a rendőrök, lassan, gyere. Gyere. Tudod, mi a probléma? Itt átmegyünk. Megfájdult a lábom, most már nem is tudom, merre van a kocsi. Azt tudom, a gótikus templom, azt tudom. Érted? Egy perre megfájdult a lábom csúnyán. Ez beszól, nem hülyeskedek veled. Megfájdult a lábom. Szívjál el egy cigit akkor. Nem, attól nem múlik el. Hotel Crystal. Van tüzen, rendes. Jaj, ha is szorul volt. Mennyit tolontunk? Feküdj a helyedre. Nézzük meg, hogy rossz jegyeket, amit használtak, nem hagytak fel? Nem hagyják fel? Nem. Nincs lyukasztó így? Na, gyere erre, üljünk fel. Én nem ülök fel. Jegyet teszek. Gyere, üljünk fel, aztán leszállunk. De én jegy nélkül nem ülök fel, érted? Na, menjél, vegyél jegyet. Én megyek, én veszek jegyet. Jó, ott kell benvenni. Meg kéne kérdezni. Stadlau. Azt csinálom azt a papírt, jó? És én bemegyek, és megkérdezem valakitől. És vegyél jegyet. Jó? Te, fix kell? Ja, persze. Itt várjál meg, jó? Jó, megvárlak itt. Bitte? Das ist Wagen, Geld, damit Card Wagen. Geld, ja bitte, Card. Stadlau, das ist... Abbonamento sistemale, Vienna, 24 de ore, giorni, abbonamento mensile, biglietto, shopping, corse, preso di diritto, biglietto triste. Come lunga? Tesoreggio, 3 giorni, Vienna, 24 de ore. Stadlau. Ani second magazine, second electronic, second... Oder wollen Sie Gewerbepark Stadtlau? Nichts verstehen. Straßenbahn 25 fahrt nicht Stadtlau. Ja, das ist Stadlau. Da ist Bezirk. Lori, gyere be, vettem egyet. 6 stációt kell menni, egész Stadlau az egész quartier. Gyere a számítógépekhez. Ez nem tetszik. Hozad ezt te. Jó? Wasserpumpa? Ja. Wasser? Bitte. Danke. Was? 7 Euro. 10? 7. Baktaló? Bakta. Kívül.
Na, megy, látod? Hans, was kostet das Stofftier da? Itt van az ára? 1 Euro, 1 Euro. 1 euró. Baktalotjina. Így. Emel meg, so. A kis pandicska. Mindenki úgy bámul rajtunk. Nadara, karajaka choravla choravla. Nadara, karajaka choravla. Ay da la la. Ay da la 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 la. Ay da la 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 la. Ay da la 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 la. Nadara, karajaka choravla choravla. Karajaka choravla. Ali, Zoli! Mennyire feje? 80, nem? Ai devla, cu de franzeluța, la corom se toți noioșcuța. Ai devla, cu de franzeluța, la corom se toți noioșcuța. Figyelj, szerinted, ha ezt malac, ennek a nyelve lejjebb van, mint itt a szám? Kijebb van, nem ilyen lapos a fál. te hallottál olyanról, hogy a játékok azok nem valósághűek. Ez egy malac. Nézd meg a patáit, ugyanolyan. Úgy nézd meg, ez malac, így. Ez malac? Ez malac? Dori. Malac. Ha malac, halljak meg, ez panda maci. Hai, mam fill de color frumos. Uite-te la ceas, că l-am reglat că fix să meargă, știi? Dar în același pas te pune pe post. O să fii puțin mai... De ce stai? Ai zis că toată ziua o să te dai pe ea. Mam, hai te rog, hai mai repede nou. Acum vino. Mami, hai mai repede puțin. Lasă-mă, dar mie nu mâncări că tu trebuie, mami. Hai, nu. Te mereu tata. Hai. Oh. Hai la tata, hai la tata. Hai tata. Te mereu tata. Asta, mami. Și carne? Este. Carne, îți iau în limba mea. Nadara, karajaka choravla. Nadara, karajaka choravla. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Op, sip, sap. Ai devla, cu de franzeluța, la corom se toți noioșcuța. Ai devla, cu de franzeluța, la corom se toți noioșcuța. Na most, itt vagyunk jelenleg mi. A legtöbb idegenvezető azt csinálja, hogy a három leglátványosabb sír az a három legközelebbi, hogy utána gyorsan menjenek. Hát én ilyen értelemben önöket nem fogom átverni, hanem itt vagyunk. Az egyik sír, amelyet én ajánlok, az a második Szétié, és a 9. Ramszeszi. A 9. Ramszesz és a 3. Tutmozis az választható lesz. Annak függvényében, hogy ki milyen egészségi állapotban van, ugyanis itt elég sokat kell mászni.
Kérem, kövessenek, és akkor fölmegyünk a második széti sírjához. Harmati Daniel. Te 715-ből van az a pohár, ott van alul. Látod? Ha segíted nekem, én gazdagát teszlek, nem kell árulja a kocsmában mindegy hülye. Szerintem egy ilyen pohárt, ha hozok, én legalább egy új Opel Vectrába, vagy egy ilyen Lamborghini Miurába látol utána, érted? Lamborghiniba. Az a pohár szuper, meg az ne. És érdekes módon, mikor beteszed a bort benne, nem mindenkinek adják, érted? Érted? Például te, mint gázsó, nem jöhet belőle, mert tisztára öntod, érted? Nekurát, nem vagy tiszta. Cigány mentalitásban te nem férhetsz hozzá, nem tudod meg. Kiszák a bort, és érdekes, a cigány kezében sárgább a pohár, mint a tiédbe. Más színe van. Mert az isteni áldás, hogy az megsárgul. Nálad feketébb lesz, változik a szín. Azt elmesélted, vagy 100-szor. Most miért jöttünk ide? Hogy nekem kéne egy kis pénzútra, hogy én menjek egy ilyenért. Ez az. Figyelj csak, egy ilyent, ha hozok, én és te is milliómosok leszünk euróba, érted? Az biztos. De te most tényleg... És az, hogy milliómosok legyünk euróba, most mennyit kéne adjak? Most? 15 millió le. Csak? 16. 20, azt mondja. De egyiptomi euróban. Give a discount because she is a so beautiful lady. I know. No, hogy eressze le az árat, mert nagyon szép köv. Oké. Ez tetszik neked? Macsek? Igen, ha vennék valamit, akkor mindenképpen macskát. Macskát? Ehhez mit szólsz? Jézus Mária! Gyönyörű. Hálószobában jó? Rá lehet tenni a nyakláncokat. A nyakláncokat, pont. A hálószobában az igazit szeretem. Lealkuszom neked. Az igazit szereted? Jó, ez. Akkor megegyeztünk. Amire a nyakláncomat akaszthatok. Jó, vegyél macskát, csak akkor megy az igazi a hálószobába, jó? Nem baj, honnan szerezünk 15-20 millió lejt? Adok vagy kamatot, 50%-ot, ha kell, hallod? A nevedre írom a filmet. Így van? Na, gyere, Teti. Nem jó, nem jó. Nem egyeztünk meg. Nálunk ez egy vagyontér, érted? Cigányok eladják a házukat, és sátorba ölnek, mint hogy azt a pohárt eladják. Hát igen. Van egy crack. Tessék? Van egy crack az életedben, a kapcsolatodban. Igen. És itt jövök én. Igen. Hát És ez az elején vagy a végén van? Már az életvonalamnak. 2006, 2005 és 2006-tól egészen életünk végéig. Igen, hát együtt fogunk lenni. Élet egészen jó, hosszal fogunk élni. Igen. Hát aztán gyerek? Jaj, Uramisten, 1, 2, 3, 10. 4, az? Ez nagyon sok.
Nem, mit felejtettél el? Itt. Ja, innen is tudsz jósolni? Annyira felmágneseztél. Kézrátétel legyógyító. Annyira felmágneseztél, hogy szerintem már a telefonom is fölragad. Nézd csak. Az veszélyes, mert akkor nem leszel elérhető itt a sivatagban soha többek. Úristen. Halló. Magtaló. Magtaló? Szia! Szia! Mit csinálsz? Hát dolgozok. Igen? Figyelj ide, Lalikám. Van egy biznisz lehetőség. És ugye emlékszel, ígértem azt, hogy kihozlak Egyiptomba. Igen. Jegyezd meg, German Shepherd. Mi az a ki az? Az egy kutyafajta. Nem tudom pontosan mi. Vegyél egy ilyet, de ne adj érted többet, Romániában olcsók ezek. 100 eurót maximum, érted? Vegyél egy ilyet, de hogyha nem hallgatsz végig, miért vagy ilyen? És nincs egységem, várom a csoportot. Figyelj ide, vegyél egy ilyen kutyát, German Shepherd, de arra ügyelj, hogy legyen pedigréje. Ez a törzskönyv. Törzskönyv, nem, az nem kaja, az a törzskönyve. Az, hogy milyen családból származik. Olyan, mint a nemes emberek. Hely, küld el SMS-be, megértem, de milyen élő vagy halott kutyát kell neki? Élő kicsi kutyát, te. Hallgass ide, elmész, szerzel egy ilyen kutyát, kérsz kölcsönpénzt valakitől, megveszed. Kitől kérek kölcsönpénzt? Ott Barbarosszától, Tibitől, nem tudom, Ruditól, akitől te tudsz, érted? Azok nem adnak nekem annyit. De, akkor kérsz külön-külön tőlük, figyelj ide. De, van egy esélyem, ha eladom a kocsimat csak. Add el a kocsidat, nem érdekel. Gyere ki. Mennyit lesz belőle? El tudjuk postázni 1500 ér, 1600 ér. Lori, figyelj, én egy tető vagyok, de figyelj meg, Lorikám! Na ügyelj, ne esd le! Nekem járnak le az egységeim, és már jönnek vissza a turistáim. Kell menjek az autóbuszhoz. Lori, de Tahtályt néztél ott hallod? Ott néztél Tahtályt ezeknél ott az araboknál, a cigányoknál, amit csinálják? Hát az arabok és a cigányok, ez két különböző tészta, de nem néztem, azért mert nem volt időm, de megnézzük együtt, érted? De láttam nagyon jó részt. Legyen 25 centi magos, 14 széles, ezüst, bülvékony, és legyen lefújva arannyal, érted? De így beégette az arany, érted? Jó, ezüst pohárt veszünk itt, én most le kell tegyem, Lali, jegyezd meg. Ha van kutya, akkor jössz Egyiptomba, ha nem, nem. Jó? De Lori, te ismersz engem, Lori, legalább 200 eurót küldjön nekem, Lori. Bocsánat. Na rajzolj ki azt a bagonyt. Megjött a fára jó. Jankó testvér, figyelj, én egy komoly ember vagyok, és ha neked kell, aláírom papírba, bullet, inszám, minden, megadom a pénzedet. Nekem ne írjál alá semmit. Ha kérdez valamit, akkor is hazudik. Nem, szerintem egészen máshogy csinál benne. Meg akarja nézni az őseit, mert ő azt hiszi, hogy Egyiptomban vannak, érted? Vagy a Lajosokat, vagy a Gáborokat, a kettőköt, vagy mind a kettőt. Nem, azokat a cigányokat, Hagari, úgy mondják neki, Hagari. Honnan tudod te? Hát beszéltem Lorival. Lori? Mondta neked, hogy Hagari? Az is hazudik, mert az magyar. Te, mindenki hazudik. Ne adjál János, vasat ne adjál neki. Lali! Halló!
Hát hogy vegyelek komolyan? Ne hülyéskedj! Figyelj, megadom neked egy hét alatt. Hogy? Na jó, kedden jó lesz? De te akkor mész Egyiptomba, baszki. Tessék? Hát nem mész Egyiptomba? Mi az, hogy kedden? Ne, megadom, hanem eladom a kocsimat holnap a piacon, jó van? Tefo, Dacia, jó Dacia. Nem érdekel? Oh, pe bună! Hai, copii! Hai că veni și eu pe bun! Hai! Jó, kérem, kövessenek. Mint említettem, önöknek a Király Kölgyéből nem lehet hivatalosan kihozni semmilyen követ, de hát ettől függetlenül sikerült szerezni egy párat, aki úgy gondolja, csekély 1 euró ellenértékében most vásárolhat tőlem.
So you're going out, yeah? Fié. Your friend wait you outside. Which one? I don't know which one. Leave it inside. But Bring not, it here. Not impossible to enter with dog, yeah? What? He bring a dog with him. A dog? Yes. And no possible? Not impossible to enter with Why? him. This is our procedure. It's not possible in Novotel? Yeah. And? But he will stay here with me. No, no, no. We can't resolve? Not allowed to him to enter We can't hotel. resolve? We can't, yeah. Please, get out. His look? His look a farmer. Like Lori! Lori! Na itt van a Fischer a pedigre. Megjöttél. Szerusz, Tati! Nagyon. Nagy ember lett, nem? De Szultán. Szultán egy fasz. Nagy csávó vagy te. Nagy bandita lettél, nem is? Hogy nem hívják? Tudod, te mindent te már te pedig időt Egyen meg a szívedet. Mindenki ismert Lori, yes, Mr. Lori. Jó fiú vagy, Lorikám. Te, van egy kicsi bal. Lorikám? Hogy hívják? De Cézár. Az Cézár. apja, anyja, mindenféle papír megvan, érted? Cézár. Hetedik ága is nemes családból való, érted? Ó, egyen meg a kicsi Eszterházi burját. Ülj le ide és jövök mindjárt. A kutya se evett, én se, oké? Jó. Intézd el valahogy. Nadara, karacaka csoravla, csoravla. Nadara, karacaka csoravla. Ájdaj la la, ájdaj la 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 la. Ájdaj la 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 la, ájdaj la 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 la. Nadara, karacaka csoravla, csoravla. Karacaka csoravla, karacaka csoravla. Na. Megyünk. Jó van, gyere. 10 perc, jön a barátom a taxival, Igen? és elvisszük oda a kutyát. És mi aztán visszajövünk ide zuhanyzó, még kibírod? Én Kutya kibírom, itt nem lehet. A kutya tudom, itt nem lehet, nem tudom De elintézni. hogy ott hagyjuk a kutyát? Ez nem az, akinek hoztuk? Nem. Ez egy A barátom... kutya nem marad nélkül, és én ide-vissza, érted? A kutya velem jött, akkor hív fel azt, akinek hoztuk a kutyát. Hallgass végig. Elvisszük, megnézed, hogy biztonságban lesz, és visszajövünk ide és alszol. Hogy hagyjam el a kutyát, hogy ott van a kutya, én meg jövök sörözni? Az nem jó. Gondolj, meghív fel a barátodat, Te és fasz, akkor... állj meg! Te Veszünk egy attól félsz, hogy ne dögöljön meg, és ne legyen lóvé? Ugye, még itt Mert van nem a voltál ilyen itt kutyabarát, felakcsávod. mert te úgy féltél a kutyáktól mindig. A nagy kutyáktól. És ez is nagy. Nagy, de ez fajkutya. Kutya. Régen pornófilmeket néztél, nem az Animal Planetet, hülye. Elmenjünk ebben a taxival odáig, hogy hívják azt az ember, akinek kell vinni a kutyát? Az sheriff. Na, a sheriff úrodnál visszük a kutyát, kész. Én másnál nem adom. De az egy nagy csávó. Na pont annak hoztam, nem úgy mondtad? Nem tudok úgy összeveszni veled, mert 4000 kilométerre vagy, és én hívtalak Akkor ide. itt Annyira akkor fáj, itt hogy ez maradunk így vele, kezdődik. Itt maradunk vele Fáj, hogy így reggelig is, nem probléma. A kutya... Vacsorával várnak, Akkor is mondtad izébe. nekem, csak elfelejtettem a sheriffnél. Hallgass meg! De hívd fel a csávot. Melyiket? Sheriffet. Kizárt dolog. Lori, intézd el, áldja meg, mert ha nem, akkor Na gyere, találkozunk elviszlek Romániában, sheriffhez, oké? gyere, Na, gyere, elviszlek sheriffhez. Találkozunk hívom fel, Romániában akkor. elviszlek sheriffhez, jó? Lori, alig állok a lábamon, ez a Zuri nagyember itt lakik ilyen környéken? Igen. Hát te is blokkban laksz. Lalika. Hallod? De melyik házban? Egy másik barátomhoz megyünk. Sheriff nem vár minket? De vár. Figyelj ide, egy másik barátomhoz megyünk. Csak a szállodában olyan értetlen volt, hogy nem lehetett megmondani neked, hogy nem oda. Mondtam, hogy nem oda. De úgyse tudod ki a sheriff. Persze nem tudom, mi a bajom nekem? Most már olyan fáradtam, most nem sheriff nem viszel? Nem. Mert megmondtam, hogy nem lehet felhívni. Egy nagy gazdag, nagy palotája De van. te mind erősködtél, hogy fel lehet. Nem. Said barátomhoz megyünk, és ott fogunk aludni ma éjjel a kutyával. Nem akartál a szállodában aludni, most ott alszol. De miért nem is sheriff a kutyáért oda? Nem, én... Megmondtam, hogy nem lehet ma.
Ma Saidnál alszunk, és kész. Nem akartál a szállodában, most kutyástól Saidnál alszunk. Vigyázzál te, vigyázzál, lebrázolnak, bassz meg. Ide hoztál ezt, itt serifet. Ugodj már hát itt adod fel serifet, mindig kibaszol velem, mindig kibaszol. Non-stop kibaszol velem, bassza meg a csincs az ötöt. Ha nem fogadtad el, Te mindig valami is tikázol. Aló, de itt legalább van egy normális ágy. A kutya jól fog inni normális vizet. Normális vizet fog inni. Igen. Itt meg a vízen is van baj. Leküldlek ide víz és veszel. Még egy pár méter. Mindig azt csinálod velem, érted? Ne tedd le a földre a táskámat! Cézár! Nem szabad, és most ez a Said, ez jó fiú? Mennyire bízol benne? Nagyon. Nem történik baj, honnan alszik a kutya? Az öletbe. Nem, de mellettem ott lent. Ott. Nem vennéd a kutyát előtt mellé, Lóri? Tarzsottan. Nem tudom, nem szeretem annyira. Ez. Lóri? Sheriff biztos ilyen kutyát akart? Igen, German Shepherd, farkaskutya. Figyelj! Mielőtt mennénk sheriffhez, nem esik útba egy ilyesmi, hogy tudjuk állat, mennyi és a többi, vagy egy piac, állatpiac? Nagy értelme nincs. Semmiképp nem 1600 eurót másik nem ad a piacon, mint sheriff. Ez egy gazdag ember, itt pedig szegények. Lehet 2-3 ezer euró. 200-300 nekünk jó. Csoda nincs, Lali. Csoda nincs. Szerintem nincs nagy értelme. Az az értelme, nézzük meg, hogy ha van-e ára itt ilyen kutyának. Vagy lehet, hogy annyira furcsa, de nem, nézzük meg, ha van kutyapiac. Akkor itt megnézzük, oké? Más állat nincs, csak teve? Még nézzük meg, lehet ez az első része csak a tevepiac, a második része már nem. Zaka Habibi. في هنا جمال wow I want to check you كلمة إنجليزي you have here dogs in this where over there where is the fog meg egy kicsit Lali where is the dog market because this is maybe camel only camel Kulu Gamel? Lalikám, édesem, drágám, itt csak tevék vannak, és egy pár kecske. És a kutyák. Gyere menjünk, mert bolondok házan.
Sir, Mr. Sheriff. Okay, Pupper. I am not on Pupper, very good Pupper. I am man, is Caesar dog, animals. Is not very good Puppers, my Puppers. This dog, very good Puppers. Nekem nincs ilyen szép keresztlevele, mint a kutyának. Ne félj! Vivat Academia! Vivat Lore! Vivat Academia! Vivat Professores! Vivat Academia! Vivat Professores! Vivat Templum Protivent! Vivat Templum Protivent! Sempre sedete glory! Sempre sedete Hi. Hi. Wacht. Wacht, ja. Wachtalo. Wachtalo. Hey. No, please, no. Oh, nagyon jó, te. That one? No. That one? Yes. Okay. Ez ilyesmi lenne, csak látod, itt látszik mégis, hogy alig. He needs 3 persons. One young. Ez a pohár, ez kell. Ez a pohár. One young, another one between the young and old. Mindegyiknek van bajuk meg szakál, mert akkor nem voltak meg. Everybody has mustache. Ennek nagyobb a szakálos a bajusza, és mind a 3 össze vannak kötve a bajszukon lánccal. Yeah. Ez a motiv, oké, és a 3, mind ez a pecsét látod, ez, itt And egy király, stamp. itt egy király, ott egy király, 3 In the 3 stamps, we need these 3 kings and connected their mustache by chain. A big chain. Itt meg 8 vagy 9 centi mindegy, 8 vagy 9 centi. Nem mindegy a vagy. Neki mindegy, hogy ő akarja, nem 8 vagy 9. mindegy, mert a 9-el az egész megnő és többe kerül. 8-al nem 8, mindegy. 8, oké, 8. Baszki, bánom azt, nem mondok semmit, csak nehéz vagy, Lali. És vékony arany, ezüstből kell. This is the glass, looks like... Ez hagyod azt, ezt mutat meg neki, ezt. Ugyanaz egyébként, nem ugyanaz, csak közelről. Is the dimensions you need? Yes. Another question is very important. Na most, figyelj. Állj meg. Hagyj ide a pixel egy kicsit. Nem, most én beszélek. Mondjad neki, mit akarsz? Hagyj mondjam a gyűrűt, hagyj a pixelt, te bolond vagy. Picasso. Motív, oké. Motív, yes. No problem. Azt tegyék bele? Az nem probléma. Hát mit akarsz? Itt Bach, Taló. But, Lalikám, bocsáss meg. Amilyen szépen... Az aranyból kell, és fizetem SKP itt most. Ha meg... Nem akarok veszekedni. Jó. Lerajzolod a 3 királyt? Milyen szépen tudsz rajzolni? Azt mondjad, motív, no problem, és ide rajzolsz egy faszt. Nem te, itten az aranygyűrű. Let's finish with this glass, because in this one, Lali, hagyjad, becsületszalma, nagyon felidegesítesz. 575 and this is my last price. Azt mondja, hogy 575 az utolsó. De igen, egy perc. Mondd meg neki,
Ha vastagra csinálja, és nincs kinoborítva, és nincs learanyozva, akkor nem kell a pohár, ne haragudjon. Oké. This price including the gold part. Jó, kérdezem meg, mikor menjünk nálam műhelybe? Hát ezt megbeszéltük hónap, délelőtt, délután, ahogy te felébredsz és ahogy akarod. Jó, oké. Engedd el az urat. Lori, nézd meg. Aha. Ez kalap. És nézd meg azt az arcot, hogy pászol a kalappal, látod? Gyere, ülj le. Ezek ókori táncosnők, Lori? Ezek óegyiptomi táncosnők. Lori, ezek angyalok? Mert nálunk nincs az, hogy angyal. Az nem tudom szívem, mi az valami ízé. Ülj le. Né, a másik kalapos. A lóval. Igen, szívem. De a kalap nem csak cigányoknak van. Ez egy ilyen Rómeós Júlia. Várja, ha megjött. Ez tipikus Rómeós Júlia. Ez az igaz Rómeós Júlia. A szerelem. Gyere, ülj le. Mit iszol? Egy jó kávét, oké? Expresszon nincs, csak török. Ja, mudir. Mit jelent mudir? Főnök. És nagy? Kebír. Kebír, mudir? Mudir, kebír. Ja, főnök nagy? Igen. Fordítva van? Igen. És hogy lehet, hogy nagy főnök úr? Hogy nagy főnök úr? Mudir, kebír. Most mondtam. Please, mudir, kebír. Please, egy Turkish Gypsy Café. Na, fogadjunk meg, értette? Fogalmas sincs. Please, egy Turkish Gypsy Café. Vahed Turkish, vahed sej mitna nájt, ninonos sugar. Tudsz sakkozni? Tudok.
Ja, Rais, Mudir Kebir, please. most hagyjad! Ja. Akarok kérdezni tőle valamit, De úgyis és te bemegy mindenkit elűzöl a nagy nyelvtudásoddal. Ez nem a te világod. Nyugodj meg egy kicsit. De hogy is nem az a világom. Az egész arcok passzolnak a cigányokkal. Az arc, de ha nem tudsz beszélni, mindegy Most már majom. kezdek helyre jönni, de most már nem is bánom, hogy elmentünk innen, érted? Honnan innen? Egyiptom. Hogy elmentünk innen? Hát itt vagyunk. Mink a cigányok, nem is bánom már, mert mindig azt bántam, hogy honnan valósiak vagyunk, honnan jön mi a hazánk. Ez ilyen, mint te mennél Mongóliába, és keresd meg, hogy Hunor, Magor, honnan jöttek. És rátalálsz a mongolokra, érted? Te, én ilyen akkor már nem is bánod, hogy Magyarországban Kicsi vagy. barátom, én ilyen hülyeségekkel nem foglalkozok, hogy honnan jöttek, és hova mennek. 1, 2, 3, 4, 5. Ezek futók, parasztok. Azt de... Ló. Nálunk nem így néz ki a paraszt. Nyugodj már le. Ez lesz a két futód, a nagy fejűek. Neked ez a futód. Oké? Mi a királynő? Azért, mert ez lesz a két bástyád. Az, tegyük fel. Ez paraszt. Nyugodj meg, így. Hogy tudjam. Két bástya. És ez lesz a királynő. Nem. Na, állj meg, ne basszak ki. Ez a király, ez a királynő. Pászol. Ez a király, ez a királynő. Nyugodj le. Na, sakba vagy. Sak. Ez a kicsi futó megtámadta a nagy béna királyodat. Oda nem tudsz lépni, mert az én kicsi parasztom üt. Oda tudsz. Ez az. És most csinálunk egy ilyent, hogy ezt levesszük. Nem jó, bocsánat. Ez egy bástya. Jó, mi védi? Bocs. Oké. Figyelj csak, a királyról emlékeztem a pohárra. A pohárra hív fel a telefonon, mert az a pohár nem tetszik. Még mondtam, nem tetszik az a pohár. Az nem jó. A taktály. A kejhe. És le akarod fújni? Az nem jó. Az nem tetszik. Nem akarok, vigyek haza ilyesmit, ami nekem nem érdekel. Érted? Szép darab bizsuba, de nekem nem pászol. Nekem az ember barátom. Oda mentük, felültettük a lóra, az elkezdte csinálni. Bohócot csinálsz belőle. Úri módon mondd meg neki, hogy excuse me. Ismered azt a közmondást, és sajnos igaz, hogy madarat tolláról, embert barátjáról. Hát te vagy a barátom. Nem, az a baj, hogy te vagy az én barátom. És én hasonlulok lassan. Most mit mondjak neki? Ezt tudod, milyen szar helyzetbe hozol? Lori, de akkor inkább nem viszem. Nekem kell egy rendes pohár, amit ha eladom, nyerek rajta. Fele-fele, tégedet nem érdekel, hogy ne nyomják be a szánkba azt a pohárt, ne gyúrják be a szánkba. Lalikám, én ígérem neked azt, hogy én többet a pofámat, a kapcsolatrendszeremet nem teszem oda miattad soha. De ez ilyen, mert én láttam, ott szégyeltem együtt mondani, utána megint láttam azt a pohárt, nekem az nem oké pohár. Az a munka nem kell. Mindegy, tessék. De... Lépjél. Figyelj. Kanamika, jó van. Ezt a kicsi futót is levesszük, hogy még kevesebb legyen. Na, megkopasztottalak, mint egy csirkét. Ilyenkor felszokás adni. Sakk 2. Hogy a sakk? Hát ha ide lépsz... Hát még van, 1, 2, 3. Sakkba lépsz, nem mat. A mat az a végső, az a kereszt a mat. Akkor még nem vertél meg? Még, hát igen, még nem vertelek. Figyelj. Tökéletes. Kicsi barátom, jön Mohács. Nézd csak meg, mit csinál Lóri bácsi. Így. Gyere, barátom. Gyere, Lalika, gyere. Ne félj. Nadara. Nadara, köráceke csoravla.
Nadara, nadara, kıracak çoravla. Nadara, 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 nadara. Le pură haramică când avem e grupul lui tale că baktali. Că să le cunye potul grupul tale baktalo mo cunye potul. Așa guru. Pure ande bun te trai. Trebuie baktalo. Ne compare că vine cu cadou, trebuie baktalo ne bun. Ala corandava extra cangravo. Banamico le mas, juvlele le mas. La janam savorat. Nada asta bun. Pana gomanijal. Mogma tira manța tare. Amen mai ega. Amen ma care de ega. Tu me dai șoare de tal pe mă Le pura comesa, crănac le pura comesa. Te dic mustanța. Asta mă godoru. Da tu merel mă godoru mă godoru. Gata. Aki nem ad nem kap. Hai mișto. Oi, așa de n-am. Prawie misto, jak karo kotek potrinka na mika de panda. Hey. Nem kell a cigánypénz, Dick. Oké, megvan. Na gyere, na! A Magic. Jaj! Nem rossz? Ez az! Ez az, Tati! يا حبيبي يا سلام الله
Halló. Igen. Lori, te vagy? Igen, Halló. szia. Szia, Lori Hogy vagyok. vagy? Jól vagy, testvér? Jó. Lorikám, testvér, ha nem haragszol, zavarlak, lenne szükségem valamire, segítsél, mert tudod, a kocsimat, mikor vettem a kutyát, betettem garanciába $500 plusz $100 ajándék, vagy ha nem, ott marad a kocsim. És kéne segítsen nekem 600-650 euróval. Mennyivel? Tessék? Mennyivel? 600-650 euró, kérlek szépen. Mert meg fogom neked adni. Nem megyek a kamatos cigányoknál, már nincs kocsim, nem adnak, érted? Hát nem tudtad eladni a cuccokat, amit vittél? Nem ment az a buli, és most ki kell vegyem a kocsim, másképp ott marad, érted? Nem mentek a botokkal, bevettem a izét, még nem tudtam eladni, és a kocsim egy-két nap múlva, ha nem hiszem a pénzt, De akkor... mondtam én. Hogy? Nem vettél egy komoly dolgot, a taktály egy komoly dolog. Még hogyha nem is épp pont úgy van, vettél 3 hülye botot, kamuórákat, persze, hogy nem tudod eladni, nem tudok annyit küldeni, Lali. Lori, nem te vagyok a Rothschild, figyelj. Esküszök, hogy megadom neked, és ahogy kivettem a kocsit Nem. meg a papírt nálad, mert te benned bízok, hogy nem veszed el. Ne, ez a kocsi papír, ez engem nem tesz boldoggá. Nem tudok Akkor ennyi pénzt. nevemre írom. Nem kell a nevemre írjad, mert nem ér az egész kocsid annyi 650 euró. A kocsi megér 1000 euró. A kocsit nekem, az lehet, hogy megér, de nekem nem ér meg annyit, és nem kell nekem egy A bácsia. kutyával jó maradtak, lehet, hogy eladtad 2500 ér is, nem tudtam. Dukiba, te kaptál többet. Elvittél a szórakozó helyet? Mit csináltam? Halló? Halló? Elvittél a szórakozó helyen, Igen? és ott elbasztam az egész pénzemet. Kicsaltad tőlem a muzsikával, a táncos nőkkel. Ez lejem nincsen. Én csaltam ki a pénzedet a táncos Hát nőkkel? tudod, hogy sorra vagyok, nem kellett volna ide vigyél meg, stb. Te, miért vagy... Figyelj, Lori, kérlek segítsél most egyszer. Vegyem ki a kocsimat, érted? Én miattad elvittem a kutyát. De hogy segítsek neked, mikor látod, hogy nem megy, akkor már kezdesz olyan szövegeket letenni. Én miért vittelek oda, hogy te elbasztad a pénzt? Halljunk oda! Hát, hogyha nem akarod elbaszni, nem basszod el. De én tudtam azt a helyt. Azért, mert te hülye vagy, én vagyok a hibás, hogy nem taktályt vettél, hanem 3 hülye botot? És kínai Rolexet? Gondolkozzál rá... Az a Rolex nem kínai. Az teljesen mindegy, Figyelj, hogy milyen, Lori, csak nem Rolex. Lori, ha akarsz, hogy maradjunk barátok, segítsél most az egyszer, mert te Ne csináltad zsaroljál, nem, hogy ha akarod, hogy még maradjunk barátok. Engem ne zsaroljál, basz. Miattad te... Animale aveți, nu? Aici sunt. Da, avem animale aici. Un Avem. pic de gunoi de cal mă ajutați, nu? Îmi trebuie pentru niște flori, vă rog frumos. Dar Se ce poate? flori ai? Niște flori mai jinga și numai cu gunoi de cal se poate pune ca să fie... Da, să vedem. Hai că vă dau. Bine, vă rog frumos. Stai că aduc eu aici, așa. Bine, doamna. Așa, nu ajunge asta. Azi, de cal, nu? Da, da. Bine. Lali, ce miroase în halul ăsta? Mami. Ce faci acolo? Mami, botele de argint din Egipt și pun gunoi și pământ să se învechească. Dar de ce trebuie neapărat să se învechească? Păi de atunci trebuie să... Așa mai bine le vii, știi, dacă-s... No, termină mai repede cu chestia aia, că deja miroase insuportabil. Bine, imediat, Dar gata. rupe sacola și pune din el Da, și și după astupă-l aia ce faci? odată. Bun, gata. Calm. Hai, Doamne, cum miroase. Hai de mine. Mă, l-ai fixativă la 11, mă! Ce vrei să fixezi? Pereții la loc? Du-te, adu un spray!
Ülj be. Hova menj? Meg kell szentelni, nem mondtam? Na jó. Megszenteljük, iszom. Az pont jó, mert akarok neked mondani valamit. Van egy jó tervem. Majd elmondom a kocsmába le. Na, Gypsy-ra, adjál! Na, mi van? Kézifék? Semmi. Na, hát most! Az meg, Lóri, mondtam neked, a várba találkozunk. Na, hogy egye meg a gyász a fejed. 1, 2, és... Aló! Pentru Lori! Pentru toată masa asta! Pentru Robi! Pentru Breda! Pentru Raul! Pentru... Bună seara, bună seara! Pentru Lori și pentru prietena! Să vii țigără! O țigără mă rășească lume! Thank you.